Aha. Mit rontottam el? Mondd már meg nekem! Próbáltam elégszer, beszéltem veled, de mintha nem hallgatott volna. Csak a fejem után mentem, nem figyeltem Jézusra. Miért jó ez hat, de csak egy reményem van. A neve Jézus, hogy segít, ha kérem, és most a világban csak annyit tudok mondani. Köszönöm, köszönöm Jézus, de már érzem, megfolyt a magány. Mit csináljak, hová menjek, bízok Istenben? Azt kéne, sokan mondták már, de elhaladtam mellettük és lelúzereztem őket. Voltam már pázva és már vártam a halálom, utáltam már a világot és hülyéztem már le embereket. De attól mitől jött? Csak egy lehetőség van. A neve Jézus, csak egy lehetőség van. A neve Jézus. Jézus, így vagyok, formálykép másoddá, imádlak. Érted, élek, voltak gondok, és voltam nélküled, de tartottál engem. A világban csak annyit tudok mondani, köszönöm. Köszönöm Jézus, de már érzem, megfolyt a magány. Mit csináljak, hová menjek, bízok Istenben? Azt kéne, sokan mondták már, és elhaladtam mellettük, és lelúzereztem őket. De már érzem, megfolyt a magány. Mit csináljak, hová menjek, bízok Istenben? Azt kéne, sokan mondták már, és elhaladtam mellettük, és lelúzereztem őket. De már érzem, megfolyt a magány. Mit csináljak, hová menjek, bízok Istenben? Azt kéne, sokan mondták már, de elhaladtam mellettük, és lelúzereztem őket. És lelúzereztem őket. Yeah.